reggel nincs az az Isten, hogy én azért hamarabb felkeljek, hogy végigcsináljak egy ilyen 6 lépéses rutint. Miután megmostad a bőröd, és az tiszta, nem szabad beletörölni egy koszos törölközőbe, ami nagyon-nagyon sokan meglepődnél, és ugyanúgy, hogy tusolás után nem veszel fel egy koszos bugyit. Tínédzser koromban egyáltalán nem voltam pattanásos. Komolyan pár hónap lefolyása alatti tisztára pattanásba borult a bőröm, és szerintem a legnehezebb benne, hogy nem vagy benne biztos, hogy valaha vége lesz. Nőgyógyász, de lehet kaja is, ne egyél magvakat, de lehet fogorvosi góc, és hogy így azt érzed, hogy nincs is kedved elkezdeni az egész folyamatot. Bementem a drogériába, és vettem magamnak azt a legolcsóbb, ezt a stickes, ilyen kicsavaros, undorító kolláktort, amit tehát a mai napig rosszul vagyok, hogy én ezt a bőrömre kentem. A kedvenc összetevőm az Alain Saffopá, kicsit megviselt. Nálam is itt van, szerintem. Kicsit megviselt. Nagyon-nagyon szeretem nálam, ez egy Jolly Joker termék a pattanásokra, illetve hatóanyag. Most én is ügyes vagyok, ezt én is használom. Ezt nagyon szeretem. Ezt a törölközőt egyébként azért hoztam, mert szerintem kötelező eleme minden bőrápolási rutinnak, és nagyon kevesen gondolnak rá, mert miután megmostad a bőröd, és az tiszta, nem szabad beletörölni egy koszos törölközőbe, ami nagyon-nagyon sokan meglepődnél, és ugyanúgy, hogy tusolás után nem veszel fel egy koszos bugyit, és sokan nem gondolnak arra, hogy minden nap egy törölközőt illik cserélni, és ráadásul arra is figyelni kell, hogy ilyen puha mikroszálas legyen. Én ezeket szeretem legjobban. Megfoghatom? Na, ilyenem nincsen, de az, hogy valaki beletöröli az arcát ugyanabba. Hát meg abba a törölközőben, amit úgy általánosságban használ, és nem különíti el a dolgot. Ilyet ne csináljatok, kérlek. Köszönöm szépen. Illetve zsíros bőrre való fényvédőt hoztam, mert ez nekem nagyon bevált. És meg itt van a szalíciasav, ami szintén kötelező a rutinomban. De miket hoztál? Én kérlek szépen először is elhoztam a fejpántomat. Ez annyira aranyos. Minden reggel úgy érzem magam, mint valamilyen kis híresség, aki csinálja a kis Vogue skincare rutinját, amikor ezt felrakom. Hajcsat, mert nem értem azokat az embereket, akik úgy tudnak bőrt ápolni, hogy le van engedve a hajuk, ide-oda lókszol, nekem ezt így el kell távolítanom nagyon gyorsan. Hoztam a Zitker termékcsaládnak a lemosóját. Igen. Én ez most már nem is tudom, hanyadik túbus, amit elhasználtam, most vettem újra, mert zseniális, és imádja a bőröm, szóval ez egy nagyon jó cucc. A lip filler, tehát nekem imádom, és egész nap újra kenem, folyamatosan ezt kenegetem, és olyan jó kis hidratált tőle a szám, szóval ezt nagyon-nagyon szeretem. Hoztam még a kis tonikomat, ez is nagyon bomba, és a niacinamidot. Szuper. Amúgy ez tényleg nagyon jó. Én ezt annyira szeretem a smink alapnak alá, smink alá. De akkor ezek szerint zsíros a bőrtípusod, nem? A lemosóból is sejtettem, hogy ha te azt minden nap tudod használni, és nagyon szereti a bőröd, akkor zsíros pattanásos bőröm van. Szuper! Legjobb. Ha véletlen nem látszik, az azért van, mert kezelem, és szerintem az tök fontos, hogy attól függetlenül, ha valaki ilyen bőrtípussal van megátba, ha folyamatosan abszolút jó termékeket tud használni, meg folyamatosan betartja a kis rutinját, akkor ezeket abszolút karban lehet tartani. Fontos, hogy a bőrtípussal születünk, tehát azon változtatni nem fogunk tudni, egy zsíros bőrből soha nem lesz csontszáraz, de ahogy mondod, karban tudjuk tartani különböző erre való hatóanyagokkal. És amúgy te emlékszel az első alkalomra, amikor kijöttek rajtad pattanások, vagy amikor először így érzékelted, hogy a bőröd változik, és ezzel foglalkozni kell? Nehéz lenne elfelejteni, mert én tínédzser koromban egyáltalán nem voltam pattanásos, komolyan egy darab se volt rajtam, hanem 17-8 évesen, ugye amiért később skinfluencer is lettem, ezek a nagyon durván gyulladt pattanások, amikkel semmit nem tudtam kezdeni, akkor költöztem felé Pestre, és tényleg akkor még patyolat bőröm volt, és pár hónap lefolyása alatti tisztára pattanásba borult a bőröm. Szerintem a legnehezebb benne, hogy nem vagy benne biztos, hogy valaha vége lesz. Mert nem mondhatod azt, hogy tini vagy, nem mondhatod azt, hogy hormonok, és amikor a kivizsgálásokról van szó, az meg vége láthatatlan. Tehát tényleg nőgyógyász, de lehet kaja is, ne egyél magvakat, de lehet fogorvosi góc, és hogy így azt érzed, hogy nincs is kedved elkezdeni az egész folyamatot, mert annyi mindent körbe kéne járni. De azt szoktam hangsúlyozni, hogy ugye a kivizsgálás fontos. Tehát, hogyha van belső probléma, annak mindenképp utána kell járni, és meg kell oldani, mert ezt külső ápolással nem fogjuk tudni eltüntetni olyankor a
pattanásokat, de ettől függetlenül nagyon sokat segít a külső ápolás is, azzal ártani soha nem fogunk, hogyha hidratálót, lemosót, illetve fényvédőt minden nap használunk, és ezen kívül pedig azért vannak különböző hatóanyagok, amivel a fagyútermelést tudjuk szabályozni, a pórus eltömődést meg tudjuk előzni, tehát azért rosszabb nem lesz a helyzet, ezen tudunk segíteni. És nálad ez hogy volt? Én az ilyen iskola példája vagyok a tínédzserkorban előjövő pattanásoknak, meg zsíros bőrnek. Szerintem én ilyen 7.-8. osztály körül néztem ezzel először szembe. Én amikor először találkoztam ezzel, talán valami régi YouTube videóban, amikor ilyen valami ilyesmi volt, hogy csillogó T-zóna, vagy olajos T-zóna, azt sem tudtam, hogy mit jelent az, hogy T-zóna. Nekem anyukám volt az, aki gyorsan színre lépett, ahogy azóta mindig. Összeállított nekem egy ilyen alaprutint, amit utána követtem évekig. Nekem abszolút ő volt az, aki ennek sokkal jobban utána ment, és utána olvasott, mert amikor én voltam még 7-es, 8-os, akkor ezt az internetre így nagyon nehezen tudtuk még akkor így összerakni. Igen, és ez szerintem tök jó, hogy most már a fiataloknak is ennyire elérhető információik vannak. Szerintem a legtöbb általános iskolában azért nem lehet még sminkelni, és nálunk nagyon-nagyon szigorúan is vették ezt, de akkor nekem már így nagyon pattanásos volt a bőröm, és nagyon nem éreztem magam magabiztosnak, és az első sminktermék, amit megvásároltam, az ilyen legrosszabb korrektor, így bementem a drogériába, és vettem magamnak azt a legolcsóbb, ezt a stickes, ilyen kicsavaros, undorító korrektort, amit tehát a mai napig rosszul vagyok, hogy én ezt a bőrömre kentem, de nekem az volt az első sminktermék, mert valahogy muszáj volt eltüntetnem, hogy hova lett az a baba bőröm, ami eddig volt, és az nekem nagyon rosszul esett, de aztán rájöttem, hogy az nem megoldás, ha sminkkel próbáljuk átakarni, hanem... Hát igen. Én nekem, amit nagyon nem szeretek, az én általános iskolás koromban nagyon menő volt ez a bullying, hogyha lesminkeled, akkor úgy nézel ki, mint a magyarós fagyi, meg stb. És ezt annyira nem értettem, mert nyilván segít az embernek lelkileg, és dolgozunk azon, hogy ne így nézzünk ki, de addig pedig hadd ne érezzem azt, hogy mindenki engem néz, és mindenki azon gondolkodik, hogy jaj, ő miért ilyen pattanásos, és egyébként én is rengeteget sminkeltem, amikor ezt a nagyon pattanásos időszakomat éltem, és akkor jöttem rá, hogy én ezt tényleg nagyon ügyesen titkolom, amikor egyszer a saját nagymamám megkérdezte tőlem, hogy mi van a bőrömmel, mert átmentem hozzá smink nélkül, és akkor jöttem rá, hogy ezt tényleg senki nem tudja rólam. Nyilván el lehet tüntetni bizonyos ideig, de szerintem tényleg fontos, hogy ápoljuk a bőrünket, és nekem most már előbb jön a bőrápolás, mint a smink. Akármennyire is szeretek sminkelni, meg kikapcsol, meg ez a kis... és a jó smink alapja az, hogy tényleg jó a bőröd, puha, hidratált, és nem az, hogy csörög a szárazságtól. Igen, de én annak is örülök, hogy most már az ilyen sminkes influencerek is megcsinálják, hogy igen, ez a smink, de a skin prep az elején, az egy nagyon fontos lépés. És a fényvédőt is nagyon sokan hangsúlyozzák. Nagyon, végre. Úristen, nekem ez a vexőparipám, a fényvédő. Tehát az anyajegyszűrés és a fényvédelem, mindenki csinálja, légy szíves. Erre hogy lehet összerakni egy rutint, vagy hogy néz ki egy jó, zsíros, patnásos bőrre való rutin? Hát először ugye jön az, hogy megállapítjuk a bőrtípust. Erre egy nagyon egyszerű teszt az, hogy fölkelsz reggel, megmosd azt tiszta vízzel, és aztán semmit nem raksz a bőrödre, hanem hagyod, hogy a természetes reakciói kijöjjenek, és 1-2 óra múlva megvizsgálod, és ugye a T-zóna, amit mondtál, ez itt van középen, hogyha az zsíros, illetve az egész arcod zsíros, akkor ugye zsíros a bőrtípusod. Ha csak a T-zóna zsíros, és körülötte inkább száraznak vagy normálnak érzed, akkor az kombinált bőrtípus, és hogyha az egész arcod száraz, akkor pedig száraz. Sokszor azért társulnak pattanások a zsíros bőrhöz, mert a túlzott fagyútermelés miatt eltömődnek a pórusok, és ez ugye a túlzott fagyútermelés is, illetve a pórus eltömődés is egy kiváltó oka a pattanásoknak. Ilyenkor én azt szoktam javasolni, hogy nem kell minden létező hatóanyagot használni, ami csak ezt megoldhatná, hanem ilyenkor ki kell választani tényleg 1-2 hatóanyagot, ami jó pattanásos, miteszeres, zsíros bőrre, és először ezeket elkezdeni használni, tesztelgetni az alaprutinon felül, és már ez rengeteget fog segíteni. A miteszer és a pattanás között mi a különbség? Vagy mi van előbb, vagy utóbb, vagy ez? Hát ezek ugye, tehát a miteszerek, azok gyakorlatilag ez egy nagyon gyakori tévhit, hogy olyankor koszos a bőr. Nem koszos a bőr, hanem kis, fagyú dugacs keletkezik, és ugye mivel nyitott a miteszer, ezért ez oxidálódik
szakadék, és ezért lesz fekete, de nagyon fontos, hogy a miteszerek azért genetikától is nagyon függnek, tehát hogy tudunk tenni ellenük bőrápolási termékekkel, például a szalicilsav nagyon-nagyon jó rájuk, és egyébként a dupla tisztítás is, de valószínűleg soha nem fogjuk tudni egész életünkre teljesen eltüntetni a miteszereket, mert egyszerűen így működik a bőr, és valójában ez egy tök természetes dolog, hogy vannak miteszereink. Egyszer voltam egy kozmetikusnál, aki csinált rajtam egy arckezelést, és ő mondta, hogy én tele vagyok miteszerekkel, csak a szeplőim miatt nem látszanak, szóval én azt érzem, hogy én ezt megnyertem. Mert a szeplőim miatt nem látszanak, de azért próbálok rájuk figyelni, meg kezelni őket, de ez egy lifehack, ha valaki szeplős, akkor a miteszerek nem annyira látványosak az arcodon. Ami még nekem halálom a bőrápolásban, így a miteszerekhez kapcsolódóan, az, hogy amikor valaki azt kérdezi, vagy azt mondja, mondjuk márka vagy szakember, hogy pórus összehúzó termék, vagy hatóanyag, vagy bármi, nincs ilyen. Ez egy instant red flag, ha valaki, igen, a lehúzósak, ez egy instant red flag, mert a pórusod, ez nem egy nyiki-csuki ajtó, ez nem változik, nem mozdul sehova, nem zár be és nyit ki, hanem a fagyú, ami benne van, ugye, hogyha egy kis hordóként képzeled el, ha több a fagyú, nyilván jobban kitágul, és optikailag nagyobbnak tűnik. Tehát, hogyha valaki a miteszereinek a méretét szeretné csökkenteni látszólag, akkor arra kell koncentráljon, hogy a fagyú termelést normalizálja, és hogy kevesebb fagyú legyen a pórusokban. Erre szuper a dupla tisztítás, a szalicilsav és a niacinamid. De akkor ezek a lehúzós, kihúzós dolgok? Azok a miteszernek a fejét távolítják el, újra ki fog alakulni egyrészt, másrészt viszont mikrosérüléseket okozhatnak, úgyhogy összességében rosszabbat teszel a bőrnek. Ja. Én szerintem életemben egyszer próbálkoztam meg vele azóta, és soha többet, mert ez egy traumatikus élmény. Mondjuk ez 15 évesen azért kinda ilyen kötelező lépés minden lány akkor megtörtént, de ez kínzás forma, tehát ez nem. És vannak ezek a savak, hova érdemes ezeket beépíteni? Tudom, hogy vannak olyan hatóanyagok, amiket nem lehet együtt használni, ezeket hogyan kell felépíteni a rutinunkba? A bőrnek a hámlása az egy tök természetes folyamat, és ez most is történik velünk, meg mindenkivel, így működik a bőr, ugye folyamatosan megújul kb. 30 naponta. És nagyon sokan használnak most már azért hámlasztó savakat, de azt látom, hogy sokkal effektívebb lehetne a rutinjuk, hogyha a megfelelő savat használnák, ugyanis a két nagyobb csoport, akit tényleg mindenki ismer, az az AHA savak és a BHA savak. Vannak a PH savak is, de róluk most annyit nem beszélünk. Tehát az AHA savakról tudni kell, hogy ők leginkább a felszínt hámlasztják, segítenek az elhalt hámsejteknek, hogy azok leváljanak. A BHA savak alatt a szalicilsavat értem leginkább, ez a legpopulárisabb. Ez szintén hámlasztja a felszínt, de mivel olajban oldódik, ezért a miteszereket is nagyon jól eltávolítja, illetve a pórusokban nagyon jól behatol, és onnan minden nem odavaló, tehát dugacsokat, stb. Mindent eltávolít. Ezzel megakadályozva, hogy ugye ebből kialakulhasson a pattanás. Hogy nagyon sokáig azt gondoltuk, hogy minden egyes sav fényérzékenyít, és ugye már így is mindenki azt mondja, hogy rettegünk a naptól. Igen, akkor ez megduplázza. Képzeld, hogy kiderült, hogy a szalicilsav nemhogy nem fényérzékenyít, hanem a 2% szalicilsavnak fényvédő hatásai vannak. Ettől függetlenül mindenki fényvédőzzön, de nyugodtan lehet reggel használni a szalicilsavat a fényvédő alá, és akkor így gyakorlatilag felszabadítasz egy helyet az esti rutinban, és nem kell azon gondolkodnod, hogy ütközik a két sav, vagy ütközik a retinollal mondjuk a szalicilsavat, hanem reggel letudod a reggeli rutinba, és akkor este megcsinálod, amit szeretnél. De akkor a retinol és a szalicilsav az ütközik? Azt szokták mondani, hogy kezdőknek nem javasolt a retinoidokat, savakkal használni, ez nyilván sok mindentől függ, tehát az én bőröm azért elég jártas, és simán elbírja, mert valójában a retinol alulról dolgozza meg jól a bőrt, mondjuk egy ahasav meg felülről, tehát valójában tök jó kiegészítik egymást, de hogyha valaki 2 hete kezdte el az alaprutinját csinálni, és vagy mondjuk tényleg úgy 2 hónapja rutinozik úgy általánosságban, akkor nem ajánlom, akkor jobb a békesség, és akkor külön napokra. Mind a 2 irritációt okozhat, és akkor, hogyha 2 együtt irritál, akkor az már nagyon sok irritáció lehet a bőrnek, esetleg a barrier megsérülhet, és akkor az megint egy 2 hetes folyamat azt visszaállítani. És akkor az elején kísérletezünk a szalicilsavval, és utána
Igen, a reggeli rutinban a szalicilsav, az nyugodtan mehet 3-4-szer, de van, aki egyébként heti 7-szer is elbírja. Én ezzel azért úgy vagyok, hogy minden napra nem biztos, hogy ajánlom, de 3-4-szer egy igazán zsíros bőr bőven elbírja, és akkor pedig utána este nyugodtan lehet. Tehát a reggel és az esti rutin külön rutinnak számít, és reggel, hogyha használtál szalicilsavat, attól függetlenül este nyugodtan lehet. Egyébként, amire az emberek nem sűrűn gondolnak a pattanásos bőr kapcsán, az a retinal hatóanyag, pedig nagyon-nagyon jó. Igaz, hogy anti-aging hatóanyagként szoktuk igazán emlegetni, de valójában pattanásokra is nagyon jó. Gyakorlatilag arra ösztönzi a bőrt, hogy még gyorsabban gyártsa az új kis tökéletes bőrsejteket, és ugye a többi meglévő kitolódik, lassan elhalnak, stb. De lényeg az, hogy a most pattanásos, foltos, hibásabb bőr helyét átveszi az új, most frissen gyártott bababőr. Egyrészt ezért is nagyon hasznos pattanásokra, de másrészt azt sokan nem tudják, hogy segít abban, annak a megakadályozásában, hogy az elhalt hámsejtek összetapadjanak a bőrön, és dugacsokat képezzenek, másrészt pedig segít hosszú távon kontrollálni a fagyú termelést, és normalizálni azt, ez is nagyon sokat segít a pattanásos bőrön. Az alanysavat mindketten elhoztuk, hogy hatalmas kedvencünk. Miért szeretjük ennyire, és miért legyen benne szerintünk minden zsíros pattanásos bőrű ember neszeszerébe? Antibakteriális, ami azt jelenti, hogy ő képes megölni az arcon a P. acnes nevű baktériumot, ami a pattanásokat okozza, és ami a legjobb benne, hogy ez a baci nem tud immunitást képíteni az azelainssavra, tehát mindig működni fog. Másrészt pedig ugye gyulladáscsökkentő és bőrpír lehúzó hatása van, és egyébként, amiért még nagyon szeretem, hogyha még nem mondtam volna elégszer, hogy szeretem, az az, hogy előre dolgozik a foltok ellen, ugyanis a bőrben egy tirozináz nevű enzim gyártja a foltokat, az azelainsav pedig az ő túl dolgozását fogja vissza, úgyhogy gyakorlatilag, mire eljutnánk oda, hogy a pattanások után ugye nagyon sokan küzdködnek azzal, hogy a foltokat még nehezebb eltüntetni, na az azelainssavval már előre dolgozunk a foltok ellen is. Szóval én szerintem kialakítottam azokat a kis egyszerű rutinjaimat, amik működnek nekem reggel és este, és én szeretek ilyen kis pamper night-okat tartani, meg ilyen kis self-care estéket, de reggel nincs az az Isten, hogy én azért hamarabb felkeljek, hogy végigcsináljak egy ilyen 6 lépéses rutin. Nem kell 15 lépéses rutinokat csinálni, az embernek se kapacitása nincs arra, hogy minden ilyet megtanuljon, se ideje, meg nekem idegzetem nincs végigcsinálni. Mindent meg kell várni, hogy beszívódjon, vagy lehet egyből pakolni rá. Ez nyugodtan lehet, semmi nem fog történni, ha nem várod meg, de akkor se, hogyha megvárod, mondjuk azért, hogyha a csontszárazra szárad a bőröd közben, az úgy nem a legjobb, de nyugodtan kelheted, ahogy neked jól esik, és ez tök jó kérdés egyébként, mert észre szoktam venni, hogy nagyon sokan egy kicsit így túl misztifikálják a bőrápolást, hogy mi lesz, ha nem jó sorrendbe rakom, mi lesz, ha ezt így rakom, hogy nem igazán lehet elrontani. Tehát, hogyha 2 szérum sorrendjét fölcseréled, mert mondjuk az egyiket vízesebbnek látod, mint a másikat, nem fog senki fölrobbanni, nem fog az arcod leesni, tehát nyugodtan csináld, nem nagyon lehet olyan hatalmasat bakizni. A barrieredet tönkre tudod tenni, de szerintem ez a barrier, ez a bőr védő rétege, és ez a legfelső réteg, ami nagyon fontos, és nagyon sokan nem tudják, hogy vigyázni kell rá, mert hogyha a barriered nem épp, ugye ez az, ami a bőrödet gyakorlatilag védi a külvilágtól, és megakadályozza, hogy a káros anyagok, szennyeződések, stb. Bejussanak. Hogyha ennek ez fölborul, és megsérül a barrier, akkor a bőröd se tud egészséges lenni. Szóval erre nagyon sokan nem figyelnek oda sajnos, de valahol azt érzem, hogy kicsit a bőrápolásnál egyszer-egyszer mindenkivel előfordul, hogy kicsit túltolja, és ez egy ilyen úgymond kötelező dolog, hogy vízkereszt mindenki átesik rajta, hogy tönkre megy a barrierje egyszer, de aztán ebből lehet igen, persze, tehát 2 hét alatt regenerálódik, hogyha visszatérsz alaprutinra, stb., de azért utána erre illik odafigyelni, tehát, hogy nem szabad túltolni annyira a rutint. Én olyat is láttam már, hogy valaki minden lépés után kezet mos, hogy nem is menjenek vissza ugyanazok a termékek, de akkor ezek teljesen nem, ezek abszolút. Szerintem ezek így a social médiából jönnek meg, ezek
ezek a 20 lépéses rutinok is, meg minden ilyesmi. Tehát lehet nagyon hasznos dolgokat is találni, de néha teljesen kiégek, amikor így nézem, hogy a Csajci az 5 perces videóban tudod, hogy a 20. lépésnél tart, és azon gondolkodok, hogy ezt nem biztos, hogy bírnám. Na, rengeteg ilyen volt. Volt egy trend az Eufória kapcsán, hogy ott az egyik szereplő felkelt reggel 3-kor, hogy megcsinálja az egész reggeli rutinját, igen. És akkor... És arra a hangra mindenki csinálta az 50 lépéses rutinokat. Hogy mondom, ti erre hogy? Nekem még 4 órát aludni, ez kicsit többet ér, mint hogy én ezt megcsináljam. Én nem tudom, hogy azért, mert ennyire munkának élem meg, vagy nem vagyok ilyen fajta, de képzeld, hogy nekem a bőrápolás olyan, hogy én már semmi pamperinget igazából, meg semmi szexit nem akarok belevinni, fölcsapom a hajam, és így csinálom a dolgomat, szóval, hogy nincsenek cuki fejpántjaim, meg semmi ilyesmi. Pedig olyan. Meg szerintem, aki ezt elkezdi, én szeretem ezeket a dolgokat egy kicsit így romantizálni, hogy én most egy filmben vagyok, és akkor megcsinálom ezt a rutint, és akkor most olyan szép lesz a bőröm. Szóval, ha valakinek szerintem az megnyugvást ad, hogy ebbe így bele tudja így engedni magát, hogy ez most egy videóklip, akkor nyugodtan csinálja. Én nagyon örülök, hogy amúgy ma ki tudtuk emelni a fényvédelem fontosságát, beszéltünk a hámlasztásról, a pattanásról, zsíros bőrről. Remélem, hogy ki tudtátok lesni a necessarünkből, hogy mik azok a termékek, amik nekünk nagyon tetszenek. Jövünk még egy következő videóval is, de ezután le tudjátok csekkolni Álban Anita és Takács Petra a beszélgetését, ami szerintem szintén nagyon izgalmas lesz. Ne feledjétek, hogy a termékeket megtaláljátok a DM polcain, hasonló tartalmakért pedig nézzetek fel a Revox TikTok oldalára. Sziasztok!